Üdvözlöm a tisztelt egyvegyűjteket, magam Csundányi Péter vagyok, a Politika Történelmi Intézet munkatársa, az ELTE oktatója. Vendégünk Fók Attila, a Történettudományi Intézetnek, korábbi MTA Történettudományi Intézetének a nyugalmazott főtanácsadója, valamint a Kőszegi Versenyfokú Tanulmányok Intézetének kutatója, munkatársa. És aki miatt itt vagyunk, Varga Lajos, a Politika Történeti Intézetnek a nyilvánvalott munkatársa, de elképesztően aktív munkatársa és kutatója, fiatalokat megszégyenítő munkatempóval, szorgalommal és bátorsággal és szenvedélyességgel mondhatni. A kiégettség gerét egyáltalán nem mutatja, immáron 85 évesen. Na most az a könyv, amit mi most bemutatunk, Kényszerpályára Dévútra, Szociáldemokraták a Tanácsköztársaságban. Nagyon érdekes és nagyon izgalmas téma, hiszen a szociáldemokratáknak a kommunben betöltött szerepéről nem igazán lehetett nagyon sokáig kifejezetten tárgyalagosan beszélni. A hosszú korszakban, 1919 után a rendszernek az volt az érdeke, hogy a szociáldemokratákat teljesen összemossa a kommunnel és a kommunistákkal. Ebből adódott az, hogy 1919 után sokáig, mondjuk a Horthy-kori ellenforradalom propaganda kiadványokban a szociáldemokratákat gyakran jobban támadták, mint a kommunistákat. Minden eszközzel be akarták bizonyítani, hogy ugyanolyan vörösek, mint a kommunisták, és ugye nem léteznek rózsaszín baloldaliak. Mondhatni eltudózták a szerepüket a tanácsköztársaság idején. Ezzel szemben 1945 után a magyar munkásmozgalom történet az leginkább párttörténetírás volt, és konkrétan egy párt történetét mutatta, ugye elsősorban a kommunisták magyarországi pártjának, majd a magyar kommunista pártnak a történetét, és a szociáldemokraták szerepét ugye háttérbe szorították, vagy amennyiben beszéltek róluk, akkor kifejezetten bűnbaki szerepre tették meg őket. Ha valaki a kommunről szóló legjobb baloldali könyveket olvassa, mondjuk regényeket, mondjuk a legjobb Kis Lajos Vörös Városa esetében túlzás, ami a 30-as években született, ott ugye a szociáldem disznók legturvább szidalmakkal illetik a szociáldemokratákat, tehát a fehér terroristáknál is brutálisabban beszélnek a szociáldemokratákról, ebben a 30-as évek második felében már Moszkvában született regényben. Aztán Lengyel József mondjuk a Visegrádi utcában, vagy a Prem Ferenc hányatott életében, vagy éppen Sinkoerben az optimistákban egy nagyon jó, az összempontból nagyon hiteles képet rajzol a kommunról, de a szociáldemokratákról nem igazán. Minden hibáért, minden bűnért a szozdemeket, a gyáva, a megalkuló szozdemeket tette felelőssé, hogy ezeket a városbéli puhányokat és nevajásokat, akik ugye mennyire kevésnek, mennyire megalkulónak és mennyire hitványnak tűnnek, mondjuk Samuel Tiborhoz képest. De mindenképpen a tanácsköztársaság bűnbakjairól van szó, és átcsinálnám a lehetőséget, a bűnbak problematika talán legkiválóbb magyarországi kutatójának, Fók Attilának, aki mindig lenyűgöz engem egészen széles nemzetközi horizontjából, tehát mindig meg tudja találni a külföldi elméleti szakirodalmi referenciákat, amikhez képest értékel munkákat. Attila, kérlek, mutasd be ezt a könyvet! Köszönöm szépen! Először elnézést kérek, hogy kicsit fölött a hangom, de ez egy kicsit sikertelen védőoltásnak a területében. De igyekszem, hogy jól értett legyen. Előtt is mottóval kezdeni, ami most jutott eszembe, mert én nem voltam tudatában annak, hogy az 85 éves. Mert olyan jó 70-es, vagy elgondoltam, és hogy ennyire hajtja őt az alkotásnak a szeretete, és az igénye, és a vágya. És egy szentekűpéri idézet jutott eszembe, aki valamilyen kontextusban azt mondja, hogy ha valaki hajót akar építeni, akkor nem avval kell kezdeni, hogy a munkásoknak oda kell adni az anyagokat, egy másik oldalra pedig oda kell rakni a tervrajzot, hanem mindenek előtt a tenger szeretetére kell őket megtanítani. Na most a Lajos tengere, amit fáradhatatlanul kutat, az a szociáldemokráciának, a századelei szociáldemokráciának a története, és számomra, aki én még csak egész fiatal vagyok, hogy én csak 70 éves leszek, tehát nekem ez egy ilyen biztató perspektíva, hogy még 85 évesen is talán kijön az emberből valami. Az a rövid bemutatómat három részre osztanám.
Először arról beszélnék, hogy milyen megközelítések vannak a tanácsköztársaság történetéhez. Mert ez a könyv szerintem, igazán alaposan elolvastam, ez nem a pusztán, ez nem a, egy monográfia a szociáldemokraták szerepéről a tanácsköztársaság történetében, hanem ez a tanácsköztársaság története egy bizonyos szempontból. És attól olyan drámai és érdekes ez a könyv, mert állandóan ez a drámaiság van benne jelen. Az elején rögtön elmondja, hogy hát ez milyen tényezők eredményeként jött létre ez a sajátos hatalmi konstelláció, és utána mindvégig a már ismertetendő dinamikával ez a feszültség jelen van. Tehát én azonnal, hogy az első rétenének erről beszélnék, hogy milyen lehetséges megközelítések vannak, milyen problémafelvetések szempontjából lehetett és lehet megírni a tanácsköztársaság történetét, és ebben én minden helyezni a Lajosnak a munkáját. A másik, az röviden ismertetném a könyvnek a gondolatmenetét, és harmadik részként egy talán furcsának tűnő javaslatot tennék, hiszen az elkövetkezendő alkotói évtizedekre, hogy én hogyan vinnék tovább ezt az egész problémakkal. Tehát az első. Ugye a tanácsköztársaságot meg lehet, mondjuk ha magyar történeti szintézisben, vagy 20. századi magyar történeti szintézisben ágyazott be, akkor lehet, ugye egy előtörténetként, Trianon előtörténeteként lehet bemutatni a tanácsköztársaságot. Ez lehet egy lehetséges szempont. Lehet egy másik lehetséges szempont, a hagyományos magyar politikai elit csődje. Tehát meg lehet írni a magyar politikai és kulturális elit által a magyar értelmiségnek a történetét a 20. század, és ebben lehet ez egy fejezet, hogy hogy van az, hogy van egy pillanat, ez a hagyományos elit elveszíti a pozícióit. De meg lehet írni a kommunizmus előtörténeteként, tehát egy ilyen üdvtörténetként, hogy az, amit mi most csinálunk, ugye mondhatjuk egy kommunista jelenlegi ideológiai és állami struktúrában, ennek megvannak a mérhető történeti gyökerei, így például a tanácsköztársaság. Meg lehet úgy közelíteni, hogyha keressük a magyar történelemnek, lehet úgy prezentálni, keressük a magyar történelem legsúlyos, legnagyobb válságát, legmélyebb pontját, hogy ennél mélyebbre aztán tényleg nem lehet süllyedni, ez is lehet egy megközelítés, ennek is jó néhány példáját látjuk. Megközelíthetjük úgy is, mint mondjuk a magyar elit önkritikus vizsgálata. Tehát nem amikor a csődjéről beszélünk, hanem amikor egy tényleg elmerülünk abban önkritikusan, tehát nem másokra hárítjuk, nem tűpakokra hárítjuk a felelősséget, hanem megpróbáljuk egy ilyen tényleg elmélyült önkritikus vizsgálat részévé tenni, hogy hogyan jöhetett létre a tanácsköztársaság. És hát megközelíthetjük abból a szempontból is, ahogy a könyv idézi, hogy ki volt az atya és ki volt a keresztapja a tanácsköztársasághoz. Szerintem Tisza István volt az apja és X volt a keresztapja. Tehát ugye lehet ebből a szempontból is megközelíteni. És van egy kritikus pont, amiben én azt hiszem nagyon hasonló álláspontot képviselek, mint az, az, hogy van egy olyan álláspont, ami szerint az őszi rózsás forradalom, az pedig része a magyar történelemnek, egy kritikus, nehéz, de még valamilyen módon levezethető a hagyományos struktúrából, de az már nem. Az már egy olyan törés, az egy olyan tévút, az egy olyan mellékvágány, ami már nem része, jóval nagyobb törése a magyar történelemnek. Én ezt másképp látom, és azt hiszem, hogy is másképp látja, ahogy majd a könyvismertetése során idézett is tőle. Én azt hiszem, hogy legalább fél évszázad során felgyűlt különböző feszültségek, válságok, problémák sikertelen megoldására tett kísérlet, nagyon kedvezőtlen körülmények között. Ha valamiért érdemes a tanácsköztársaság történetét, mint a magyar történelem részét kutatni, az éppen ebből a perspektívából, mik azok a sok évtizeden át felhalmozódott
gazdasági, társadalmi, politikai problémák, amit hirtelen ehhez a robbanáshoz vezettek, és én úgy látom, hogy a könyv elsősorban ezt a megközelítést alkalmazza. Na most nézzük a könyvnek a struktúráját. Ez egy 32 egész valamennyi ív terjedelmű könyv, ami még egy nagy monográfiának sem mondható, esetében sem mondható rövidnek. Ennek ellenére kifejezetten olvasmányos, és ez köszönhető a jó szerkezetnek és struktúrának. Megmerem kockáztatni, hogy ebben a szerkesztőnek is volt szerepe, de nem tudom, hogy nem voltam ott a műhelyi munka során, de a szerkesztőnek a munkásságát ismerve ebben biztos volt szerepe. Tehát olvastatja magát egy kronológikus áttekintést tulajdonképpen a tanácsköztársaság történetéről, abból kiindulva, hogy lényegében nem volt egy nagy pártnak az egyetlen nagy létszámú megmaradt pártnak nem volt, a hatalom átvételnek nem volt igazán opciója. Az, hogy kivel, hogyan, miként vegyük át a hatalom, legyen hatalom. Erről már persze a szociáldemokrata párton belül is nagyon ezt a nagyon jól is jól ismerteti a könyv. Megoszlottak a vélemények, de ebből az alaphelyzetből indul ki, hogy egy elég ritka helyzet a magyar történelemben, hogy kialakul számos pénye egy ilyen sajátos vákum, amit valamilyen módon be kell tölteni. Tehát nem abból az felsorolt verzió közül az egyikből indul ki, hogy gonosztevők puccsal létrehoznak egy új államszervezetet, hanem más módját nem találta az akkori politikai elit megmaradt része a helyzet konszolidálása. De ugyanakkor azt is már az elején világosan teszi, és ezt többször a kritikus pontokon hangsúlyozza, hogy a tanácsköztársaság sem pucsnak, sem forradalomnak nem nevezhető, hanem egy olyan krízis helyzetnek, amit ebben a kényszer megoldással, amit a megoldás visszaelőjével hívtak, egy kényszer megoldással próbáltak megoldani. És ez egy 4-5-6 hétig, ez működött, úgy látod, hogy működött is, és erről szól az első fejezet, ugrás az ismeretlenbe. Na most a könyv főcíme is utal erre, hogy kényszerpályáról tév útra. Ha más ilyen blikfangos címet kellett volna adni, nekem még az jutott eszembe, hogy cinkos társ vagy áldozat. Mert ugye a végső konklúziója a könyvnek az, hogy végül is a szociáldemokrácia a szervezete, de leginkább a szociáldemokrácia gondolata, a tanácsköztársaságban beköltött szerepe okán áldozattá vált. No de ahhoz, tehát ez egy nagyon jó megközelítés lehet, hogy cinkos társ vagy áldozat. Most a nagyon jól érzékeltetni már ebben az első fejezetben, már a 21-e körüli események során is, és nekem nagyon szimpatikus volt, hogy amíg a legtöbb ebben a problémakörrel foglalkozó munka hosszú-hosszú lábjegyzeteket és paragrafusokat szentel a Károlyi lemondását, lemondott, aláírta, jóváhagyta, stb. Ez az számára nem probléma, és szerintem ez egy nagyon jogos megközelítés, mert ez lehet, ha egy Károlyi monográfiát írok, akkor ez természetesen nagyon fontos. De hogyha a tanácsköztársaság történik, és abban a szociáldemokrácia szerepét, akkor nem lehet, hogy más mondjuk Kunfi és Károly viszonyáról mondjuk beleillesztett volna itt egy hosszú részt, hiszen Kunfinak a szerepe ebben az egész folyamatban az rendkívül meghatározó. De a egyszerre érdekfeszítő, feszült és jól olvasható szöveg nem vádolja. Tehát nem az igazságosztó szerepével lép fel,
hanem kap egy bizonyos sodródást, egy bizonyos sodródást mutat be, aminek az eredménye lett ez a hatalmi konstelláció. Na most utána a második fejezetben a fékezés is egyensúlyozza a tudatalommal szemben, itt azért, és aztán ez már a további fejezetekben erősödik, a szociáldemokraták szerepét általánosságban, de ugyanakkor nem minden szociáldemokratára utalva, éppen ebben a fékezés az egyensúlyozásban látja. De nem mondjuk egy erkölcsősznek, vagy egy igazságosztónak a szerepében, hanem azért, mert hogy a szociáldemokratáknak megvolt az a nagy politikai gyakorlata, megvoltak a tapasztalatai, megvolt a kapcsolatrendszerük, ami a kommunistáknak nem volt meg. Tehát nem esik a lónak arra a másik oldalára, ahol csak a kommunisták a bűnbakok. Itt hosszasan, tehát ha pusztán a megnéztem, amikor erre készültem az átfogó az Erényi Tibor, Sipos Péternek a vonatkozó munkáit is, azért ezeken ők átsiklottak, ezeken a részleteken, a szociáldemokratán beli árnyalatok részletein azért meg is átsiklottak, és nem részletezték, ahogy ezt elsőként ez a könyv teszi meg, hogy legyen az az oktatás és egyházpolitika, a sajtószabadság, az erőszakszervezetek, az államosítások, stb. Árnyalatban mutatja be, hogy miben és hol különbözött, nem pusztán a szociáldemokraták és a kommunisták, a szociáldemokraták egyes csoportjának, sőt, a kommunisták egyes csoportjainak is a véleménye. És nagyon határozott vonásokkal mutatja be aztán az intervenció, a fegyveres küzdelemnek az ellentmondásait, hogy hogyan porlik szét az a remény, hogy egy nemzeti programmal meg lehet nyerni a társadalomnak egy jelentős részét, különböző társadalmi rétegeket, hogy ez az erő a társadalmi, ez a könyvekből és a úgymond a szovjet tapasztalatokból összerakott társadalmi programnak az erőltetése, hogyan lehetetleníti el a nemzeti programot. És ugye többször előfordul az a különböző kontextusokban az a mondat, hogy hát azért a proletár diktatúra még mindig jobb, mint a románok a parlamentben. Szóval, hogy most ezt a folyamatot nagyon jól mutatja be a könyv, hogy ez hogyan múlik el. Na most nagyon gazdag a június 24-i kulcs, a különböző próbálkozások, a tanácsköztársaság vezetőinek, a kommunista vezetőknek a próbálkozásai arra, hogy nemzetközi tényezőként jelentkezhessenek, és hogy ebben mi a szociáldemokratáknak a sajátos mérsékelő szerepe, vagy nem csak mérsékelő, hanem mondjuk racionalitás felé, az eseményeket a racionalitás felé hajtó szerepe. Na most végül pedig nagyon-nagyon-nagyon drámai, és az elméleti vitákat, a napi gyakorlattal jól kapcsolja össze, a végkifejlet, mondjuk úgy elképzeltem, hogyha valaki ezt úgy olvas, hogy nem tudja, hogy mi a vége. Hát végül is lehet olyan olvasó, hogy ez tényleg nem lehet előre, hogy mi a vége. Hogy július folyamán hogyan lehetetlen lenne minden. És ide kívánkozik aztán az összefoglaló, hogy amikor már az összeomlás részleteivel megismertette az olvasót, akkor a konklúzióban visszatér megint, ahogy egy jó monográfiának mindig kell a kérdéssel, az elején elmondott kérdésfeltevéshez vissza kell térni, hogy az alapprobléma az volt, ahogy idézem a 495. oldalról, hogy
1919. márciusában Magyarországon a párizsi diktátum egyetlen bármilyen összetételű kormány sem fogadhatta el. Ugyanakkor a monarchia megszűnésével lehetetlenné vált Magyarország területi integritásának töretlen megőrzése a tárgyalásos kísérletek elvégezte. A polgárháborús összeütközés elkerülendő, hogy a Pesti utcán mérne folyjon, békésen lezajlott márciusi hatalomváltás, tehát nem forradalom, nem pucs, hanem hatalomváltás, az Antal diktátum visszautasítása Párizsban igazolnak, Budapesten ezen első ipuszkedésével reményt kelthet. És itt még egyszer összefoglalja az alapvető, mondjuk a mérsékelt szociáldemokrat álláspontok és a radikális kommunista álláspontoknak a konfliktusát, amelyek már ez az utolsó fejezetből, akkor is, ha nem tudnánk előre a végét, akkor is óvatatlanul a teljes összeomlásnak a perspektíváját rajzolja fel. Tehát ez a könyvnek a szerkezete. Na most egy ötlet. Ugye ahogy olvastam a könyvet, azon gondolkoztam, hogy másik tanácsköztársaság történeti áttekintésekhez képest, hogy ki az a szereplő, ki az az eset, aminek mondjuk más hangsúlyt ad, mint az ember megszokott. És én két személyiségre tenném a hangsúlyt, és ehhez kapcsolom az egyik a Habrich József, mert én úgy látom, hogy a más ilyen áttekintések az ő meg a június 24-én is, és az ő tekintélye, az ő befolyása, az talán nem jelentkezik az eddigi feldolgozásokban olyan mértékben, mint ahogy itt, és ez nagyon meghatározó. A másik pedig Parakotonna, pedig róla elég sokat ünnep, Bőn Vilmos. Na most, hogyan jön ez ide? Egyrészt úgy teszem, másrészt majdnem párhuzamosan egy másik könyvről is véleményt kellett mondanom egy habilitációs folyamat részeként, és ez Rab Virágnak a könyve, aki nem tudom, hogy olyan emlékező közül ismerik a Rab Virág munkásságát, a Pécsi Egyetemen van, és ő hálózatkutatást próbálja, a Barabási féle hálózatkutatást próbálja a magyar történészek között elsőként az 1920-as évek elején pénzügyi, a Hegedűs Sándor, Hegedűs Lóránd kapcsolatrendszerébe beépítve vizsgálni. Na most én azt, hogy az elkövetett egyik következő munkássággal, munkájával, a következő munkássággal, az lehetett érdekes lenne abban a módszerrel, ahogy a Rab Virág ezt a kapcsolatrendszert a 20-as évek pénzügyi döntéseinek a hátterét vizsgálva megpróbálja feleleveníteni, és ez a gondolatkiadónál megjelent, vagy már meg is jelent a vonatkozó könyve. Ugyanezt mondjuk ezekre például a Habrichnak a kapcsolatrendszerére. Tudni még ebből a könyvből, ahol rengeteg ilyen kétoldalú, meg több oldalú kapcsolatrendszert mutat be. Nem csak ugye önmagában a politikai folyamatot és a politikai álláspontok, hanem az innen-onnan gyökerező hálózati kapcsolatrendszerek. Én azt hiszem, ezek nem tudom, hogy ezt az alaposabban kutatni kell, ez éppen azért egy kutatási feladat. Ez, ahogy a Rab Virág nagyon érdekesen mutatta be, hogy ezek a pénzügyi döntések a 20-as években mennyire visszamennek informális kapcsolatokra, persze szerencséje volt, mert olyan személyes ajatékokat talált, ami nélkül ezt nem tudta volna megtenni. De ez talán itt is, ez a fajta személyes kapcsolatrendszer hálózatoknak a feltárása magyarázhatja mind az előzményeket, mind a tanácsköztiság alatti viszonyos kapcsolatrendszereket, mind aztán mutatja, hogy az emigrációban történik. Tehát én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon sok friss gondolatot, úgy sokszor újra gondolt problémák újra gondolását és felelősségteljes állásfoglalásokat tartalmazó kötet,
ami nagy szerencse, hogy az évfordulóra megjelent, ahogy hogy ez mennyire fog bekerülni, vagy kerül be, vagy került be a tanácsköztársaságban folytatott általános diskurzusba, az már attól függ, hogy ennek az álláspontnak a képviselők mennyire tudják a megfelelő fórumokat megtalálni, hogy mennyire tudják ezeket az álláspont, ezeket az érveket, ezeket az álláspontokat érvényesíteni. A legfontosabb, és ez egy abszolút vita kérdés, ezért végképpen menni hangom zárásként, hogy ugyanúgy, ahogy a tanácsosság nem egy mellékvágány szerintem, a tanácsosság nem egy véletlen katasztrófa, hanem egy rendkívül fontos fordulópont a magyar történelemben, aminek az elemzésével a 20. századi magyar történelem rengeteg ellentmondását lehet felfejteni. Tehát, hogyha valaki mondjuk idegeneknek el akarja magyarázni csebben a tenger, hogy mit is a 20. századi magyar történelem hibernái, ki lehet ugye 18-19 egész problémarendszeréből ki lehet indulni, és ebben én azt hiszem, hogy a tanácsköztársaság egy nagyon fontos probléma köröket összegez, és ez a monográfia, a szociáldemokrácia perspektívával pontosabban a szociáldemokráciák és a kommunisták sorozatos konfliktusainak, a szociáldemokraták és a kommunisták különböző csoportjai közötti konfliktusoknak a prizmáján keresztül a magyar történelem, 20. századi magyar történelem egyes ígéretes pillanatait és tragikus pillanatait is sűrítve tárgyalni. Köszönöm szépen. Igen, ezt én is mindenképpen hangsúlyoznám, hogy a tanácsköztársaság abszolút része a magyar történelemnek. Ha megnézzük a nagyon gyorsan, szinte sok terápia szerűen hozott rendelkezéseket és azok tartalmát, a legtöbbjét megtaláljuk a Társadalomtudományi Társaságban 1900-tól, valamint a Galilei Körben 1908-tól tartott különböző előadásokon, rendezvényeken, propaganda kiadványokban, tehát adott esetben egy majdnem 20 éves munka, szellemi munka előkészítés állt azok mögött, a sokszor sebtében gyorsan meghozott rendelkezések mögött. És e tekintetben van egy nagyon érdekes ellentét, amire nagyon jól rámutat a könyvön. Azt hiszem, hát a magyar történelemben először kapott komoly szerepet az értelmiség 1919-ben, a tanácsköztársaság idején. Előtte nem volt, eleve az értelmiség az egy modern fogalom, és aztán abszolút az az orvosi értelmiség, vagy a műszaki értelmiség, és még sorolhatnám ezeket a szereplőket, a műszaki értelmiségi, mondjuk Hevesi Gyula, orvosi értelmiségi Kende Zsigmond Valékör egyik alapítója. Ugye ezek az emberek úgy gondolták, hogy a szaktudásukkal már komoly társadalmi problémákhoz is hozzá kell szólniuk, és a szaktudások alapján ugye át kell szabniuk, reformálniuk kell ugye Magyarországot, az új Magyarországot létre akarják hozni. Na most ezek az emberek, ez az értelmiség, amely pozícióba jutott, és hát ugye annyira fiatalok voltak, hogy ugye Lukács György 34 évével ő már nagy öregnek számított, ilyen 20 éves fiatalokról van szó, 20 éves fiatal értelmiségekről. Ugye az értelmiségnek van az a problémája, amit Jászi Oszkár úgy fogalmazott meg, hogy az értelmiségi hajlamos az agyából, az eszéből kitermelni a valóságot. Hogy ugye ideákból indul ki, és az ideákat akar megvalósítani, és nem a valóságból kiindulva, a reális problémákból hozni valamit. És e tekintetben azt hiszem, egy markáns különbség van a szociáldemokraták és a kommunisták között. Kik voltak azok, akik nyitottak? Sokkal inkább az értelmiségi fiatalok és az értelmiségiek voltak nyitottabbak a kommunizmusnak az ilyen szocialisztikus eszménye iránt, hogy akkor gyorsan egyik napra a másikra megváltjuk az országot. Elég csak elolvasni az ezzel kapcsolatos visszaemlékezéseket. És velük szemben egy Attila rációt fogalmazta meg, hogy a szociáldemokraták rációja, én inkább tapasztalatról beszélnék. Mert ugye a világ alapvetően irracionális. És ha valaki racionális politikát akar működtetni, akkor sokszor nagyon hamar becsődöl, mert a világ az legtöbbször irracionálisan működik. És ezért a kommunista értelmiségi politika, amely részben ugye követi a szovjet eseményeket, azt akar megvalósítani, valamint a saját valódi radikális szellemi műhelyeknek az eredményét akar átültetni a valóságba, velük szemben áll az a szakszervezetek,
a tapasztalt munkásmozgalmatok, és akik nem értelmiségiek ilyen értelemben, de nagyon tapasztalt munkásmozgalmatok az elképesztő rutinnal, az elképesztő tapasztalattal, akikhez szükségszerűen ugye mérsékeltek. És erről a konfliktusról szól, azt hiszem, hogy a Varga Lajosnak a könyve. Alapvetően ugye a forradalmi kormányzó tanács ugye jegyzőkönyveit mutatott be, a tanácsok országos gyűlésének a vitáit, a vitákat, a konfliktus pontokat keresett, amelyekkel el lehet különíteni a szoddám és a kommunista álláspontot és a különböző vitákat. Egy előképet hagy említsek meg, azért, mert a napokban, sőt, hát a mi nap halt meg Kende János, az intézetnek korábbi munkatársa. Neki van Forradalomról Forradalomra címmel egy munkája, ami a História könyvtárban jelent meg. Az hasonló szemléletet akart, mert hasonló tanácsköztársaság történetetre megírására tett kísérletet, ugye alapvetően a szakszervezetek problémájára foglalkozik a tanácsköztársaság idején, és hát amit Kende János is szeretett volna talán, végrehajtani egy olyan korrekciót, amiről Hajdú Tibor maga ismerte el az ő nagy 1969-es tanácsköztársaság könyvéről, hát hogy nagyon alul értékelte a szociáldemokraták szerepét és túlságosan kritikus volt. Na most ezeket a problémákat, ezeket a hiányokat teszed helyre ebben a könyvben, vagy hát vagy ezekről szólasz meg hatalmas tudással, de most már az lenne a leghelyesebb, ha te beszélnél a saját könyvedről. Mielőtt még egy kis kiegészítést tennék a Fertőstirát, amit a Péter mondott előtt. Tehát amikor én azt mondom, hogy ez megkerülhetetlen része a magyar történelmi, ez nem csak azért, mert előtte van egy ilyen intellektuális felvetés 20. század galilei kör, tehát ez a fajta értelmiségi kör, hanem a konzervatív értelmiség körében és a tisztaiság körében is vitatkoznak a magyar agrárkérdésről, nemzetiségi kérdésről, szociális kérdésről, nem csak szociáldemokrata mozgalom van, hanem keresztény szocialista mozgalom is van. Tehát ezek nem csak egy szűk körnek a horizonten jelentek meg ezek a kérdések, hanem a magyar politikai elit, a értelmiségi elit egy szélesebb körét foglalkoztatták. Most ez még egy apróság, hogy amikor 1969-ben megírja valaki a tanácsosság történetét, az nem lehet megkerülni, hogy az a eszmerendszer az most úgy tűnik, hogy nagyon hatékony. Ugye, hogy lett? Hát 69-ben valahogy ezt meg kell érteni. Azt meg kell érteni. Tehát szerintem a történet egy legjelenorientáltabb ebben a kérdésfeltevések szempontjában az egy legjelenorientáltabb. És meg kell próbálnom megérteni a szakma módszereit hasznosítva, de meg kell próbálnom megérteni, hogy akkor ez most miért van. Ugyanúgy most meg azt kell megértenem, hogy hát miért nem, miért romlott össze. Tehát ez nem egyszerűen arról van szó, hogy gondolom, hogy az egyik generáció egy idő után egy másik kutató kiavítja a másiknak a tévedését, vagy amit nem utódolnak, hanem mindig a jelennel szorosan összefüggésben kell újra és újra és újra gondolnunk a kérdéseket. És erre például itt ül velem szemben Hatos Pát, az ő Őszirózsás forradalom könyvet egy fantasztikus példája annak, hogy hogyan lehet egy teljesen új helyzetben egy alapkérdéseit az Őszirózsás forradalomnak és a magyar társadalom helyzetének újra gondolni, új források bevonásával, új gondolatok felvetésének, és ez a frissesség jelenti Lajosnak a könyvét. Elnézést, csak egy kivételről. Tisztelt kollégák! Meg vagyok hatódva, megmondom őszinte, a valutációk hallatán, talán Attila maga szakszerűségével és alaposságával talán túl is becsülte azt a munkát, amit én itt kifejtettem az évek során. Hálásan köszönöm az elismerő szavakat. És több olyan szempontra juttat fel a figyelmet, amit talán még lehetett volna kicsit jobban kibontani a könyvben. Megmondom őszintén, abban vagyok egy kicsit nehéz helyzetben, hogy
a könyvnek a genezéséről szóljak, és nem akarom nagyon az időt igénybe venni, mert gondolom lesznek itt észrevételek, kérdések, és arra szívesen megpróbálom válaszolni. De annyit azért hadd álljak el, hogy én nem gondoltam, hogy a Tanács Köztársasággal, a szociáldemokratákkal mindenképp, de hogy ennyire részletesen fogom tárgyalni valaha is a szociáldemokraták szerepét a Tanács Köztársaság ideje alatt. Az én elgondolásom az volt, és ezt megosztom önökkel ezt a titkot, hogy írunk egy olyan nagyon eszészerű összefoglalót ezekről az űrzavaros évekről, amit 914 és mondjuk 21 végéig a magyar társadalom benne a szociáldemokrácia átélt. Aztán rájöttem az idők során, hogy ezt nem lehet csak így, hanem lehet ugye összefoglalókat adni, de ha nincs kellő analízis, akkor a szintézis igencsak lóg a levegőben. És úgy gondoltam, hogy inkább egy ilyen aprólékos analízissel fogok a munkához, ami talán a könyvnek az első része, illetve nem ennek a könyvnek, hanem a munkának az első része, ami 14 júliusától 19 márciusáig szól, ami körülbelül minden ekkora, és akkor következett ez, hogy lesz egy harmadik, azt nem tudom. De mindenképpen egy harmadik kívánkozik, mert így lehetne lezárni ezt a korszakot, és különféle termekben ez szerepelt, elemekben az összefüggésben, ahogy ez a munka megszületik. Mert mindenféle tervnél átfoglál az ember, amikor el kell dolgozni, akkor a módosul, alapul, formálódik, és az évek persze múlnak, de talán a legtöbb érben. Ennyi talán a genezisről, és érdemes lenne folytatni, mert valóban ezzel az átkos sokszor félreértelmezett úgynevezett Bethlen-Peyer paktummal zárnám ezt a korszakot, amit én egy pár évvel ezelőtt egy összejövetelen, vagy egy tanácskozáson, Sipos Jóska itt van, talán tanúsítja is, hogy már akkor ugye Bethlen-Peyer megállapodásról szóltunk, és ez nem biztos, hogy minden esetben kellő, hát visszhangra talál. Ezzel zárom egy korszak a szociáldemokráciának, ami aztán hát talán elvezetett valamiféle másodhoz is, nem olyanhoz, mint ami a háborút, az első világháborút megelőző korszak, ami egy neki lenülő, hatalmas erőt demonstráló, igazi társadalmi hát átalakulást megcélzó mozgalom, de az idők során jelezte már. A címről. Itt van Vörösbolti Zsár, és amikor volt a kéziratnak a vitája, ő nekem annyit mondott, te Lajos, azért gondold meg, hogy nem kellene egy békfangos cím. És akkor én kérdeztem, hogy talán találjunk valamit, és aztán próbálkoztunk, de valahogy aztán mégsem sikerült, és meg kell valljam, hogy én ezen sokat rágultam, erre a legjobb tanul, azt hiszem, a Márta, hogy mennyit rágultunk ezen, hogy most hogy is legyen. Egy dolgot nem tudnék árulni, hogy ez a kényszerpálya mindenképpen szerepel, de lehet, hogy egy olyan megoldás lett volna, hogy tévúton vagy valami, de én ezzel a címmel talán a folyamatot érzékeltettem, az időt. És itt jutok el a struktúrához, amiről itt Attila bőven beszél, hogy nálam az idő az döntő meghatározó volt, és a kronológiai szempontokat vettem alapul, nem annyira a tematikát, vagy a tematikus megközelítést, ami nyilvánvaló, hogy ezen a rövid 133 napon azért csak, hogy nagyjából azért mégiscsak van valami tematika benne, de a döntő az idő hogyan módosul, változik, alakulnak a nézetek, ezt próbáltam nyomon követni. És ha ez sikerült, akkor talán nem dolgoztam hiába. Tulajdonképpen elég nagy vívódást jelentett a munka, mint azt hiszem minden kolléga tudja nagyon jól, hogy az ember
a munka során nagyon sokat kínlódni. Én egy dologra ügyeltem, hogy az objektivitást, a tények tiszteletét érvényesítsem a munkában. Arra nem törekedtem, hogy valakit a különböző okok miatt korábbi munkásságával kapcsán esetleg túlságosan mai kornak már könnyebb, mint akkor megbíráljam, vagy bántsam, vagy nem tenni, de ezt próbáltam érvényesíteni a munkásságom során. Azzal se fordultam szemben, hogy esetleg felülről jövő különféle határozatok milyen intenciót szolgáltak, mert hát ennek a tudománynak azért vannak olyan törvényei, olyan igazságai, amit a kutatóval úgy közelíti meg, hogy a témáját, vagy a témáját, hogy nem tér le a történetiség elméről, akkor ez figyelmen kívül hagyhatja. Tehát nem kellett különösképpen azzal törődni, hogy milyen határozatok vagy állásfoglalások történtek az idők során felülről, mert ez egy más kérdés. Ez már politika vagy tudomány kérdése. Most itt meg szeretném azért köszönni azt, hogy a munkámat, én azért nagyon sok tekintetben köszönhetem az intézetnek, az intézet vezetésének, akármelyiknek, mert a munkámat a feltételeket biztosította. Nem mindenben persze, voltak azért problémák, de különösképpen a munkát azért nem befolyásolta. Ez az egyik dolog, a másik a kitartásig kellett azért valamit javítanom, és én nagyon hálás vagyok a Gerléri Mártának a szerkesztői munkáért, az ők ezek kétségtelen nyomon követhető, nem annyira a szerkezetben, hanem inkább a megközelítésben. És a másik, amit a nejemnek, a munkának köszönhetek, aki eltűrte azokat a nehéz pillanatokat, amikor úgy gondoltam, hogy ez az egész erről felüli, és biztatott és biztosította a nyugodt körülmények. Köszönöm szépen. A kérdések vannak, hogy köszönöm. Mielőtt átadnám lehetőséget a kérdésekre, még egy problémával szerintem foglalkozzunk, ezzel a kényszerpálya kérdésével, hogy valóban kényszerpálya volt-e. Én a kényszerpálya fogalmat nem szerettem, mert amit a Bibó hamis realizmusnak nevezett, annak ez az emblematikus fogalma a kényszerpálya, hogy nem volt mit tenni. Na most, ami Magyarországon történt 1919. március 21-én, annak az ellenpontja történt meg ugye Németországban, 1918-19-ben. Sebastian Hafnernek van egy nagyon kiváló és nagyon okos munkája, ugye egy újságíró, aki jobb könyveket írt, mint a legtöbb történész a német történeti problémákról. Sebastian Hafnernek van az Elárult forradalom című munkája, amely arról szól, hogy az SPD, a Németország Szociáldemokrata pártja, ugye végül miként áll meg, miként mérsékli le magát, ugye a jobb oldalról összefogva, miként számolnak a kommunistákkal, és ezzel lényegében saját magukat is oly módon felszámolják, hogy segítenek átmenteni azt a hadsereget, amely aztán persze meg majd ellenük fordul a későbbiekben, és így a baloldal elszalasztotta azt a történelmi lehetőséget 1919-ben, hogy a forradalmat megvalósítsa. Ugye Hafner a Kafka a Törvény kapujában című novellájából indul ki, ahol valaki nem lép be ugye az a kapun, aztán kiderül, hogy ezt a kaput csak neki ugye tartották nyitva, és aztán egyszer csak bezárják. És a baloldal elszalasztotta a történelmi lehetőségét Németországban 1819-ben, ezt írja ugye Hafner. Na most ennek az ellenpontja történt meg 1919. március 21-én, amikor ugye beleugrott a szociáldemokrata párt, az ismeretlenben mondhatni, ugye a kommunisták magyarországi pártjával összefogva, hogy az ugrás az ismeretlenben, ez Kunfi Zsigmondtól származik, aki egy ilyen igazi, ugye nem véletlenül lett ő gyilkos 1929-ben, meg kapott rá a morfiumra, tehát ez a klasszikus tépelődő mániás depressziós értelmiségi volt, aki egyszer nagyon fellelkesült, egyszer majrézott, és hát mondjuk a tanácsköztársasági téma leginkább majrézott. Ugye ő fogalmazta meg ezt ismeretlen problémát. Na most szükségszerű volt-e ez az egyesülés, aminek aztán
súlyos következményei lettek a baloldal megítélése szempontjából a Horthy korszakban? Vagy lehetett volna egy alternatív forgatókönyv, hiszen először arra tettek kísérletet, hogy 19 februárjában, amikor kumbiráikat letartóztatják. Más kérdések most vagy? Ja. Ja, jó. Erre a kérdésre a következőt mondanám. Sok fejtődést okoz ez a probléma, hogy hogyan lehetséges az, hogy Károly Mihály március 15-én arról számol be apusának, hogy nem kell tartani a kommunistáktól, mert itt nem fog történni semmi, különösen akkor, amikor börtönben vagy a gyűjtőben vannak. Most ezt a véleményt azt hiszem a szociáldemokraták hasonlóképpen ítélték meg március 15-én, amikor ők megünneplik a 15-ét, állami ünnepként, de március 15-ekkor lesz pirosbetűs ünnep, mondjuk így. A kommunisták meg azt mondják, hogy nekünk ez az égvilágon semmi közünk, hanem inkább a párizsi kommun ünnepeljük meg március 18-án. És akkor mi történik egy hét múlva? Egymásba borul a két frakció, vagy párt. Ez tényleg vajmeresztő, és váratlan, volt ez tulajdonképpen a kommunistáknak is, akik ugye a gyűjtőben elég jó körülmények között vannak már, miután felülvizsgálták az ő helyzetüket, ezt most nem részletezem. Egy Láda István nevezetű ügyvéd, aki történetesen a Berinkei kormánynak államtitkára volt, és a BV-t, tehát a büntetés végrehajtást felügyeli, és ő az, aki nagyon sok tekintetben könnyít a helyzetet. Aztán már négybiztos lesz. És elég az hozzá, hogy meglepődnek, amikor tudomásukra jut, hogy mi is történt a Vix-jegyzéknál. Landler írja le, hogy bemennek a gyűjtőbe, Kuhn ugye a maga nagy elárdal, diktál éppen Korvin Ottónak egy írógépen egy cikket a Vörös Újságba, hogy miért nem kell nekünk ez a rohadt parlamentarizmus, és nehogy részt vegyetek a nemzetgyűlési választásokon. Csak ilyen Lander elmondja, hogy hát atyafi, ez nem így van, mi történt. És ez minden néhány órán belül ugye az olyan. Na most, ez egy drámai helyzet. Néhány óra alatt kell dönteni egy ilyen kérdésről. A józanabb rész, nevezzük ki, egy időben ugye tudjuk, hogy más jelzőt kaptak a józanok. Kétségtelenül úgy mondják, hogy minden csak ne egyesüljünk a kommunistákkal, mert erre nem ért meg a helyzet. A többség az megingott, és az úgynevezett kommunistákkal szimpatizáló társaság az úgy gondolja, hogy a helyzetet valahogy meg kell oldani, és ennek a legjobb megoldása csak az lehet, ha elejét veszik valamiféle spartakista Magyarország-Budapesti eseménynek. Erre voltak esélyek, hogy ilyesmi bekövetkezik. Az említett Visegrádi utcában Lengyel József leírja, hogy mennyi lőszert, meg fegyvert, meg mindent rejtegettek, de fegyverhez hozzájutni 19-ben nem volt olyan, de nehéz, nem hozott különösen nehézséget. És akkor jön a Verne, nem tudom, hogy ez mennyire ment át, próbáltam ezt igazolni, hogy a kurz szereplő a szozdemek részéről Werner Jakab. Werner Jakab hosszú időn keresztül, ugye tudjuk, hogy óriási pozícióban van, a Népszavának a főszerkesztője, Galamia pillanatilag a pártokkal nem foglalkozik, inkább miniszter volt, mint pártvezető, de kétségtelen, hogy Werner az az ember, aki irányítja, mozgatja az eseményt. Az ő kezébe fut össze minden. Nemrég tér haza Stockholmból,
Stockholmban többször járt 17-től, mindig olyan ürüggyel, hogy papírt kell, USA papírt kell beszerezni, akár Ausztriában, akár Svédországban, és ott azért különféle politikai irányzatokkal, áramlatokkal tanácskozott, közelebbről megismerte az orosz dolgokat és más dolgokat, tehát úgy vélte, hogy a helyzet arra megérett, hogy nehogy Magyarországon vér folyjon, főleg Budapesten vér folyjon az utcán. És ez döntő dolog. Döntő dolog, hogy így lehet megegyezni, ha egyesülünk. Tehát meg lehetett volna csinálni azt, hogy mindenki párt megőrzi a maga önállóságát. De éppen említetted ezt a könyvet, a Hafner könyvet. Hát ott ugye az történt, hogy a közös kormány, a légbiztosoknak, a megbízottaknak a kormányában részt vesz a független párt, döntően a többségiek, de három mandátum, tárcát ők is kapnak. Egy ideig, egy néhány hétig, napig, vagy talán inkább napig együtt dolgoznak. Igen, hát történik valami, hogy a Karácsony előtt az egész lázadás, és akkor a függetlenek egy olyan helyzet elő kerülnek, hogy most kivel a többségiekkel működjenek együtt, vagy éppen a matrózokkal és a forradalmi megbízottakkal. Kilépnek a kormányhoz. Na most, ha egy ilyen szituáció előáll Magyarországon, akkor a koalíció mellett a szozdemek azt mondják, hogy köszönjük szépen, a lázadásból, a fegyveres összecsapásból nem kérjük. Ha egyesülnek, ennek nincs esély. Úgyhogy az egyesülésnél ezek a mozzanatok nem lebecsülendők, és tudva, pontosan ismert ugye azt, hogy a úgynevezett jobboldali, aminéket inkább a realistáknak mondom, a mérsékelt valaki, a garamival az élén, azok nem alakítanak új kormányt vagy pártot, hanem inkább háttérbe vonulnak, visszavonulnak, de a tevékenység, röviden talán ennyi. Tehát az egyesülés az egy olyan helyzetet adódott, olyan helyzet Magyarországon, hogy talán kikerülhetetlen volt. Így utólag könnyű megmondani azt, hogy talán jobb lett volna, persze jobb lett volna, ha erre nem kerül sor. De akkor nincs hatalom átvétel, akkor a legjobb megoldás talán az, hogy kívülről támogatják a kommunistákat, szóval nem tiszta szociáldemokrata kormány, erre viszont ők nem. Azt mondom, hogy azért, ha végig gondoljuk az eseményeket, ami nagy részét a könyv is tükrözi, azért mind a két oldal eszköznek tekintette az egyesülést. Tehát nem mint egy megoldás, hanem az adott helyzet feloldására egy lehetőséget. És mind a két oldal, mind a szuper, mind a kommunista oldal, megőrizte a maga módján a saját kapcsolatrendszerét, a saját hálózatait, és annyit hasznosított ebben az egyesülésben, amit az adott szituációban hasznosított. Vannak ilyen sajátos pillanatok a történelemben, amik nem tartanak nagyon sokáig, ilyen csillagórás pillanatok, amikor azt hiszük, hogy az adott szituációnak a megoldása nagy problémákat is megold. Itt nem oldott meg nagy problémákat, de nem mondom, hogy egyik oldal sem gondolta igazán komolyan, de mind a kettő politikai eszköznek tekintette, és nem ebből a szempontból lehet. Ugye négy lehet mondani, az egy szép ilyen gondolatjáték, hogy mondjuk konfi, jó előre tájékoztat a Károlyt arról, hogy mi minden történik, és akkor mondjuk valamilyen más struktúrát próbálnak kialakítani, de Károly saját maga is, a szociálisták és vele a kommunisták, úgy tűnik, hogy felismerte, hogy Károly itt már nem lehet a megoldás. Mert az a megoldás lehetőség, az már elmehet. Az lehet még egy érdekes kutatási terület, hogy azok a kapcsolatrendszerek, amik ugye Szegedhez, meg Aradhoz,
Nation-hez kapcsolódnak, hogy ezekről még többet meg tudjunk, hogy mi minden zajlott még a háttérben. Nem a szociáldemokratákban, hanem általában a tanácsképtelenség egészségügyet tekintve. Ebből a szempontból lehet nagyon érdekes ez a fajta hálózatkutatás, ami ezt nagyon nehéz a megfelelő forrásnál is megtalálni. És még egy dolog, hogyha ilyen aktualitásokhoz kapcsolódó, tárgyabb értelmemet aktualitásokhoz kapcsolódó kérdésfeltevésekről van szó, hogy az utolsó bekezdése a könyvnek abban foglalkozik, hogy legalább 3 évtizedre elveszítette a presztízsét, a legsobb lehetőségét az ott lennelkodatát. De nem csak 3 évtized, de az vajon annak, hogy nem alakult ki a rendszerváltás utáni helyzetben egy igazi szociáldemokrata párt, ebben van-e szerepe, vagy nincs-e szerepe ennek az emlékezetnek, ennek a tanácsosság emlékezetének, sok minden, ami a szuszlemeknek a nemhez üzödik, és hogy így gondolom, hogy nincs emlékezet politikai alapkérdés. Hát igen, a Magyarországi Szociáldemokrata Párt az nagyon tartják meg Arami Ernőtől Kapolyi Lászlóig, aki megvette a párt nevet és a brendet. És akkor most átadnám lehetőséget kérdésekre, hogyha vannak. Én Gyula vagyok. Hát nem annyi a kérdést szeretnék tenni, hogyha megengeditek utolsó fél mondatot szinte nekem, mint aki, amert egy publicista vagyok, az MSZP-nek egyik vezetője is vagyok. Szinte föl, szinte nekem lehet szíjó. Azt szeretném mégiscsak inkább mondani, nem olyan szinten, mint a történész újakkal az asztalnál, de hát publicistaként magam is belementem, de sőt Pétert követtem ebben a TV5-ben, vagy valamelyik előttem, milyen héttel te voltál ott, aztán én ugyanebben a témában. Nekem az volt a vége a meglepetésem, hogy valahogy jobban fogadta a magyar társadalom ezt a témát. Tehát többet beszéltünk róla, most az év véget ér ez a 19-es, vagy igen, 100 centenárium év. Nekem azt hittem, hogy sokkal vadabb támadások lesznek, és sokkal több mocsok lesz, és sokkal kevesebb érvelés. Még aki a Mandinert néztem, még ott is a felen is voltak, meg sokakkal voltak egész értelmes beszélgetések. Úgyhogy azt gondolom, hogy azok, akik ezt elkezdték, hogy 19-ben ne szégyeljük erről beszélni minden ilyen ebben, mind a hárman dicsértet, meg az intézet dicsértet, érdemelyet. Jól tették, mert ma szerintem nem mindenki, de internetet használó emberek tudják, hogy ez a magyar történetnek egy része volt. Jobban tudják, mint egy évvel ezelőtt. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez az egy év, amit végeztünk talán, ez hasznos volt. És akkor, mint publicista szemmel mondanám, kerestetek egy szót erre hatalomváltás, stb. Nekem az jutott eszembe, hogy tőlük, amit csináltak, az amit tőlük várnak mindig, egy politikai innováció volt, ha meggondolják. Egy tök szuper innováció volt kitalálni márciusban, hogy kommunizmus lett Magyarországon, csak hát nem jött be ez az innováció. Elnézést, hogy egy kicsit nem történész módon fejezem ki magam, de valóban azt gondolom, hogy ebben az innovációt is, a végén, amit olvas róla az ember bármikor, mindig azt érzi, hogy hát egyrészt 20 évesek voltak persze, de hogy ez az újnak a keresése, hogy valami egészen úgy kezdődik, és talán tanulság egy levonható az, hogy önmagában az, hogy valami új, nem biztos, hogy jó, most ott már ilyen köszönjük az áramnál, amit mondtam, de köszönöm nagyon. Sokat tettetek azért, hogy a köztudat jó irányba induljon el. Köszönöm. Hát igen, hogy az új az nem biztos, hogy jó. De egy olyan nemzedékről van szó, amely Ady Endre költészetének hatás alatt nőtt föl, és ugye abban a korban viszont az újnál jobb és pozitívabb fogalom nem létezett. Szerintem más? Ha... Szabadni provokálni. Mert jól együtt vagyunk, meg egy nagy nehezen bejutottunk ebben. Remélem ki is jutunk. Hogy ugye elég sokat szoktunk foglalkozni a tanácsképtelenség első apjaival. De relatíve kevesebben foglalkozunk a szakszervezeti kormány, tehát az utolsó napoknak, vagy utolsó utáni napoknak, ugye azt mondja, utolsó napoknak a történetében. Na most azért a könyvnek ez már nem témája, de utal rá, hogy románok nélkül esetleg elképzelhető lett volna egy másfajta átmenet. Nem, de ez egy ez megengedhető.
megereztem ezt a gondolatot a könyv vége felé, és hát ez mutatja, mi az egész helyzetnek a rendelkező beágyazottságát. Valamint csak feltelejük meg, amit megtettek. Tehát, hogy esetleg, ez egy ilyen hipotézis, hogy esetleg lett volna egy ilyen opció, egy ilyen szoftabb, hogy úgy mondjam, levezetésére a dolgoknak, hogy az átmenet az ne ilyen kemény legyen, és ilyen gyorsan legyen, hanem esetleg valamilyen másfonna. Mert itt a kérdezted, hogy az elején lett volna ilyen opció, hogy akkor már esik, hogy a végén esetleg ilyen opció lett. Ez egy nagyon összetett probléma, azt hiszem, augusztus 1-e utáni események, és itt talán Attila ugye felvetette ezt a két személynek a problémáját, a Haunkrich és a Böhm. Valóban ez egy nyitott probléma. Egy lábjelzetben én utaltam arra, hogy de hogy nyilvánvaló, hogy a júniusi események, főleg a fővárosi katonatok, ez ugye alapvetően főtárban nincs tudományos kéte. Inkább olyan bulvárszintű, vagdalózó broskurák jelentek meg, vagy pedig egy elnagyolt értékelés, hogy hát ez egy ellenforradalmi megmondulás volt, amit le kellett elni. Most itt a Haunkrich az egy nagyon összetett szerepet játszik ebben az egész kérdésben, és ezt valóban szinte lépésről lépésre, napról napra kellene feltárni, hogy az ő szerepe ilyen. Nem véletlen ugye, hogy a kormányzó tanács, amikor már jön a béki fejlet, július 10-én Haunkrich ott minden hatalmától gyakorlatilag megfosztja, és csak az egyik hadtest parancsnoka lesz. Miközben kezében volt a főváros. Tehát ez ugye, persze, hogy a Kubilának feltűnt, hogy ekkora hatalmat még sem szabad adni, mert még előbb-utóbb mennünk kell főbelőnek, Haunkrich vezetésével, és esetleg erre is ugye történtek bizonyos utalások, de korábbi is, de az ellenkezője is megvolt. Konfit is ki akarták végezni egy bizonyos időben. Szóval, ami az augusztus 1-i események következik, az úgy tudnám ezt összefajt foglalni, hogy tulajdonképpen ott voltunk augusztus 1-én, a március 21-én. Csak közben eltelt egy pár hónap, nem is akármilyen esemény. Semmiféle előrelépés annyiban nincs, hogy vissza kell kanyarodni oda, ahol március 20-24-én voltunk. Azok az intézkedések előszólnak egy dolog kivételével. És ez azért döntő. És ugye itt derül ki az, hogy a munkásság tulajdonképpen mit is akar az új hatalomtól. Azt akarja, hogy neki olyan biztosítéka legyen, amit az állam a maga eszközeivel szabadulni tud, és ez nem más, mint a nagy üzemeknek a szocializálása, és nem az a szocializálás, ami akkor történt, mert ez már mindenhol csak nem közel a szocializálás, hanem az történjék, hogy ebbe a tőkének a korlátozása érvényesüljön, mindvégig a megváltozott körülmények. Ezt a munkásság mindenképpen képviselte. Nem véletlen, ugye ez nem ennek ott vannak. Ugye mindig olyan válasz történik a Pejt kormány idején, hogy a szocializálás kérdését majd az összehívandó nemzetgyűlés eldönti. Nem merték megtenni azt, hogy a szocializált nagyvállalatokat visszaadják a törzsre. Ez egy kulcsfontosságú kérdés. Nem véletlen, hogy 56 után is ez a probléma úgy vetődik fel, hogy át kell alakítani sok mindent, de hát azért ne adjuk vissza a törzsnek a
Szóval 56-nak mi az üzenete, ez most már itt, ez most már így nem akar helyet. Tehát nem az a minőség. A formalitás, a formája pedig egyértelműleg az lett volna, hogy az októberista gondolatot kellett volna valamiféleképpen elmélyíteni, bár nyílt volna lehetőség. De ennek az esélye megvaló minimális volt. Nem biztosították azt, hogy egy ilyen pusszerűen el lehessen távolítani egy hatnapos munkáskormány, aminek voltak vendégzöngéi, de az Antant ezzel a kérdéssel pillanatilag már nem foglalkozott. Ők az egyetlen dolog érdekelte, a bolsevizmus tovább a Magyarországon. Nem fenyeget, ezt a bacillus sikerült állítani. Sokat lehetne erről még szólni, de talán most ennyit talán hozzá. További problémákkal kapcsolatban ajánljuk Varga Lajosnak a könyvét olvasásra és vizsgálatra, elgondolkozásra. Köszönjük szépen a részvételt, köszönjük, hogy eljöttek, hogyha hátrafordulnak, akkor egy kis borral vagy pezsgővel, valamint pogácsával várjuk önöket, úgyhogy szerzővel még beszélgethetnek. Köszönöm szépen.